Sziasztok, én Galaktika, jött ez itt a Skype PvP sorozatom harmadik része, itt van velem DJ Dávid 123. Sziasztok! Na akkor, kezdhetjük is. Hova megyünk kempelni? Cukorka. Nem megy cukorkára. Azaz te vagy, hogy Itt van Jancsi bácsi. kivettem egy elszálló cukorlatát. Sándor, sugalla. Gyere elfel, itt egy kemény gyerek. Visszarepülsz. Egy nagy spankír. Jó. Az jó volt. Na, leesett. Van is. Hát, de nem vegyétek komolyan, hogy most egy veletlenül csak írtam le, nem volt spankír. Nem, Spunky, hacker vagy mind. Ahogy egyébként pedig hacker. Ez bement, az ki is jött. És le is esett. Jaj, de nyomorékony. És nézzétek a semmisek csatáját. Most oda megyek, de hát... Mucuka nagy legény. Csak van közben, mert jött le. Nincs. Szia. Isztól. Béke. No Spunky. Mutatom, no Spunky. Vagyok. Jó, én is majdnem leestem. Ezt jó van le. Gamer 1, 2, 3, 4, 5. Na, egy másik le. Te! Mi vagy ilyenkor? Még csak ha megadtam a lökést. Hamarabb odaérték. Jó vagy, ha lástam volna, akkor... Én tudtam. Erőputival, egy 3 OP-val, és egy 3-as karddal, egy tankkal, de már minden. Hát akkor menjünk is gyémán sipkát kempelni. A Gianttal, Nagy Gian. OP-val. Persze, nyauta OP-val. Mit akarsz itt? Hát ott van valaki. Jézus Mária, ez a fiú. Hát a csomó van. Tegnap, amikor videóztam, mindenkit, akit megtámadtam, lesétált. Láttam, Erik. Az volt a színre. Hát de nem, mindenki leszaladt. Hát nem. Megláttak, az leszaladtak. Csak így lazán. Jézus Mária! Itt sokan vannak. Nem sokkal. Hát itt egy csomó diás. De hol a várba? Jancsi dögös A bár. várba? Hát a várba. Én tudom, hát én azért mentem oda. De már repülnek, mint a Józsi bácsik. Lerepült mind a kettő. Megint leestem. Én megijedtem, amúgy be is ettem az OP-t, beittem az erőt. Lelöktem mind a kettőt. Szerint milyen kar van? Sújt 4, töri 3, hátra 2, zsákmány 3. Tudjátok, ez az Erik ilyen... Sújtod. Sújt 5. Hát már más nincs. Most kezdtem ezen a szerveren, nem rég. Szóval más nincs. Ja tényleg most nem 6.4-ezünk, hanem 6.3. 6.4-es sújtott évült. Nekem meg már nincs. Nekem még van? Mert én menő vagyok. Eriknek szimatta, az én meg zénika. Ki az a fiú? Ember, mit akarsz? Tudod, hogy De... Elkezdem ütni, azt leugrik. Dr. X. Nem meg híjászkodni. Megint leugrottam. Elvelőszak a... Persze, megint lelöktem egy diást. Itt van spam. De hogy a spam? Hol van itt free nyíl? Én keresem. Mindenhol. Na itt van. Kittank, 1 perc, 35 másodperc, eddig volt egy account. Merre vagy? Itt vagyok, gyémán sipkát kempelők. Adjál nekem tudtad. Ó. A székát kérek taktól. Én egy diászom, ugye hátamnál, hogy én hozom a diát. Ez olyan menő. Én beeszem a bőrszetesre az OP-t, aki ledobott méreg. Vigyázzon, van egy titán, aki Diablo. Hát ez is rám dobja a mérget, ezek összedolgoztak. Az olyan szépen relepült amúgy az a diás. Én is hagy mérget amúgy. Mi? Tudok én is mérget dobni lehet. Ó, hagyjál már, így is úgy pattogok, mint a nem tudom. Nem mérget. Lejárt a méreg, de még amúgy reszketek. Megyek dobni rá. Ez a videó nagyon jó, mert már lelöktem 4 diást. Az megdőlök, 4 diás lett volna, megdőlök, nem lett. Mi lelökni is ugyanaz. Nem, hogy itt a várba. Itt vagyok. Hát ott egy diáson. Megint? Egy titán, igen. Jézus Mária. Ja, ezt kell, az a
Hei, itt onko varma szerintem a mindikkää, että nämä hakneet. Merről? Ja, látom. Esa. Meillä. Ninja on mun nadra. Joo, sä mistä voit. Tämä on ninja nadra. Megint lelöktem. Ei ole tämmöistä hiiliä. Én meg Jancsi bácsit. Már hogy az előbb kinyírtam, most meg lelöktem. Jössz idefele? Nekem kell kifejezni. És le tudtam hívni oda. Amúgy most itt egy diás, de nem akarom megmutatni magam neki. Még. Egyébként egy like-nál lesz következő videó, nem elég? Persze. Húha! Jó, de leestem. Nem lesz egy like, akkor nem érdemes folytatni. Jó, de leestem. Van az tőle. Hát felmásztam a toronyba, azt lelöktök. Ó, de még van egy szettem. Az XP toronynak? Az XP-s toronynál. Ott csak a melegedetnek. Nehogy is az XP-s toronynál. Én megmutattam a fúdiát, és Jancsi bácsi megölött. Jancsi bácsi, megint Jancsi bácsi. Erre megyek tankba. Én gyere Smaragra. De várjál, már adjak egy tankomat. Elég kard. Gyere Smari. Tudom. Erre egy potátot. Full dia csak a Nazi enchantot eladó 30 OP. Vagy 20. Van kettő boss jelen. Kettő vettem már. Adj már egyet. Tudod mikor? Majd a piros hallgatok. Kérlek ember, betetett videózok veled. Vagyis te videózol velem. Ja. Hát most... Kettő nyugodték nekem. Mit könyörögtem? Kérdem, jössz? Te mondtad, hogy jössz, azt akkor elkezdtük. Én Na? azt mondtam, hogy menjük, azt mondja, hogy léci. Meg loser. De nem. Várjál, most azt várom, hogy Marin. én is itt vagyok felül. Ah, ez van. Gyere spawn. Megyek én is spawn. Kb. Mióta megy a videó? Most hallottam. Ez szerencsétlen, de viszont a spawn. Nem volt. Én fogok emelni. Én is megyek emeleten venni 8 De most perceset. nincsen tudtam, mert megint lelőttek. Hát ez szarva. Híd nincs zsoldos, azt mászkálja. Az ólébe fog erőkötőben, nem? Hol van az a nyomorék erő? És nem lelem, ne. 30 évben menni. Bőrszettet megleltem, azt mondom. 250 én mit lehet venni? 250? Mindenféle. Szerintem még tart. 250 lehet venni 5 oxenak is. Ne üsd meg a PHP-nek. Ne üsd meg a szerencsés. Jól, most veszettem egy csomót. Nem tudom, mit akartam. Wow. Nem tudtam eltalálni. Most nekem megint meg kell várni a tankot. Ki az a fiú? Lelököm Spunkybe? Nem tudtam lelökni Spunkybe, nézzétek el. Jól, megint megöltek. Megöltek. Jó, viccetek. 5 perc, 6 percig mint a tank. Hát addig nem lesz a videó. Igazad? Persze. De mindenki lelepül! Hát ezt nem bírom. Lelepül. Lelepül, igen, na. Lerepül, mindenki. Mindenki lelepül. Meg leszaladt diamelvérbe. Az se normális. Ja. Nem tudom mi volt. Állat volt biztos. Hát lehet, hogy a, nem tudom, Tudod, hogy ma tette. felteszem. Az a szerveren volt free auto, és tettek is ki. Hm? Én tudom, hol volt a free auto. Ó, ezen biztos nem volt. De volt, nézd meg, klikkelek videója. Klikkelek. Én meg Spunky lelek vagyok akkor. Jézus Mária. Mikrofonomat, olyat ütöttem a mikrofonomon. Hát, megint. Szegény mikrofonomon olyat ütöttem. Véletlenül. A mikrofon. Az nem is mikrofon. Már van, beszereztem. Mit? Már van. Ki honnan? Loptam onnan. Nekem képzeltem, tudjátok elég ilyen lopós. Ahogy te. Ahogy te. Most én megfújok.